Ez még egy elefántba is segget lyukasztana, fiúk. Azt hittem, ma nem dolgozik. Hello, Ray! Mi újság? Örülök, hogy látlak. De ki van gyúrva, csak nem edzőterembe jár. Ide azt a vacakot. Fogjuk a kártelvezér, Gabriel Cortez. Vegason keresztül szállítjuk át egy szigorúan őrzött börtönbe. Tűz! A tetőre, mozgás! Találják meg! Sheriff John Bannister, FBI. Egy közveszélyes bűnöző tart a mexikói határ felé. Megállt néhány kamionos a városban. Valami nem stimmel velük. Végezd a dolgod. Juttassát a határon. Ezt itt azonnal torlazolják el! Miféle autó ez? Az FBI szerint egy veszélyes bűnöző tart errefelé. Csőstüljön a baj. Boom, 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 boom. Nem engedem át a nyavajást harc nélkül a városunkon. I love the way you walk, and I love the way you talk. Hogy fogunk szembeszállni ekkora tüzelővel? Bang, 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 bang. Van egy ötletem. Ő az én kis náci gyilkoló. Van még lőfegyver? How, how, how. Sose lehet tudni. Januárban. Arnold Schwarzenegger. Hogy van, sheriff? Öregesen. Ki a fasz vagy te? Én vagyok a sheriff. Erőnek erejével. Január 24-től a mozikban.